Most nagyon lettem jött befele. Most kanyarodunk egy aprót. Szerintem izénél szállunk le Vecsés oldalról. Tuti. Igen, mert tettünk egy kört. Igen. Ez itt ilyen monórféle. Gyönyörű szép a horizont egyszerűen. Ott van megint az árnyék a repülőnek. Nagyon komolyak meg az autók. Nagyon kanyarodunk. Itt vagyok a 4-es főút felett amúgy. Igen, ez Monor szerintem. Ott egy Lidli vagy Penny, vagy nem tudom, egy csuklós busz. Felhőárnyék már egyre jobban látszik. Az érzés, hogy jár az agyvizem. Itt van a vonatsin. Hogy felhőárnyékba kerültünk mindjárt. Ne gyereket sem. Itt is itt egy út. Itt is itt egy falu, egy város. Itt a vonat. Ott egy kamion lent. Itt mi a franc? Itt egy logisztikai központ. Nem, ez egy Spár. Itt az M0-ás, nézd csak. Itt az M0-ás alattunk. Ott végig ott az M0-ás. Itt egy traktor a véten. Itt vannak a fak. Nem, ez a nullás basszus. Itt az a 4-es volt. Ez a nullás. Ez a nullás. Ez volt az M0-ás. Itt a Földes út, itt vagy már izén. Beértünk a reptérre. Mi? Itt a kifutópálya már alattunk. Szépen vezettem vissza, csak anyag térülőköröket megérni. Ismét itt vagyunk Budapesten, a legnagyobb örömömre. Jó, hát nem zuhantunk le.
Látod, nem haltunk meg. Så mina damer och herrar, med den landningen hälsar vi er Tudtam, hogy le fogunk szállni hamarabb. Budapest. Ez Är det flygsignalen med säkerhetsbältet väl som ställt och lämnar ingångsfönstren nödutgången 10 från Amsterdam och släpper flygplanet höstarna helt upp till Igen. säkerhetsbältet försläckt. Och var också försiktig när jag öppnar bagagehyllorna så att inget Igen, faller meg ut. 10 óra múltkor csak med dig alla dina kifaladtunk a pályára. personlighetstillhörigheter när du lämnar flygplanet. Itt elhagyjuk a Rökning är inte kifutópályát. tillåten förrän ni har kommit ut ur terminalbyggnaden. Vi på Norwegian tackar för denna gång och hoppas att ni haft en behaglig flygresa tillsammans med oss. Vi ser fram emot att snart få se er ombord igen. Vi önskar alla en trevlig vistelse här i Budapest eller på er slutliga destination. Tack och adjö. Ladies and gentlemen, welcome to Budapest. Na, a gyerek megint Please elordította remain magát. seated, keep your seatbelt fastened Kurva and out, életben. free from all hand luggage until aircraft is come to complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Megjöttünk. And be careful when opening the overhead lockers as items may have moved during the flight. And please remember all your personal belongings on board. Smoking is not permitted until you have passed through the terminal building. Thank you for flying with Norwegian this morning and look forward to Nem vagyok antiszociális, soon hogy again. 2 órán keresztül ezt hallom. Take care and have a Az nice őrület, day az here. őrület kerget. Komolyan mondom már. Destination. Esküszöm, már várom, hogy kiszálljunk innen a budos francba. Ott száll fel egy másik repülő különben. Ott megy. Nagyon disznó. Jó, bele is olvadt a környezetébe. Nem semmi. Hát itt vagyunk. Újra magyar vizeken. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok. És köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Így repültetek velünk, landoltatok és felszálltatok, a vízparton hűltetek, a naplementén együtt mondtátok velem a szöveget. Köszönöm mindent. Egy svéd út ért véget, a viszontlátásra.